a Széchenyi István tagiskolából jöttünk, és azért jöttünk, mivel nagyon sokan az osztályból szeretnének ide járni az Aranyba, és jöttünk szétnézni, hogy milyen itt a hangulat. Magyar Hangrakról érkeztünk, mert érdekel az osztályommal minket a humán tagozat. A Széchenyi István tagiskolából jöttünk, és az angol nyelvi kereskedelmi szak érdekel minket a legjobban. A Diószegiből jöttünk, és a Matinfo érdekelne. A Sárai Jókai általános iskolából jöttünk, az egészségügyi tagozat érdekel minket. Én a József Attila általános iskola tanulója vagyok. Azért jöttem ma, mert nagyon érdekel a humán tagozat. Sziasztok! Mi a Diószegiből érkeztünk, és érdekel minket a közgazdaságtan. Sziasztok! Furtáról jöttünk, és nagyon érdekel minket a humán tagozat. Sziasztok! Mi a Diószegiből jöttünk, és érdekel minket a sportszak. Sziasztok! Biartoldáról jöttünk, Móri Zsigmond általános iskolából, és hát minden tagozat érdekel. A Diószegiből, Lefiből jöttünk, és érdekel minket a humán tagozat. Az Bihar-Nagybanyából jöttünk, és a sporttagozat érdekel minket. Sziasztok! Mi a Diószegiből jöttünk, és érdekel minket az egészségügyi szak. Sziasztok! Mi a Hunyadiból jöttünk, és minket a biokémia és a matinfo szak érdekelnek.